Kossuth Rádió, 24 óra, hírek. Az igazságügyi minisztérium közleménye a Nagy Imre és társai ellen lefolytatott büntető eljárásról. Az igazságügyi hatóságok befejezték az eljárást ama személyek vezetőcsoportja ügyében, akik 1956. október 23-án az imperialisták aktív közreműködésével ellenforradalmi fegyveres lázadást robbantottak ki a Magyar Népköztársaság törvényes rendje megdöntésére. A Magyar Népköztársaság legfőbb ügyésze vádiratában Nagy Imrét és bűntársait, Donát Ferencet, Gimes Miklóst, Tildy Zoltánt, Maléter Pált, Kopácsi Sándort, Szilágyi Józsefet, Jánosi Ferencet, Vásárhegyi Miklóst a Magyar Népi Demokratikus Államrend megdöntésére irányuló szervezkedés büntettével vádolta meg. Losonczy Géza terhelt ellen az ügyészség a büntető eljárást megszüntette, mert nevezett időközben betegség következtében meghalt. A legfelsőbb bíróság népbírósági tanácsa Nagy Imre és társai bűnügyében a vádlottak vallomása, 29 tanú kihallgatása, a vád és védelem meghallgatása és a széles bizonyítási anyag megvizsgálása alapján megállapította. Nagy Imre és legközvetlenebb bűntársai, Losonczy Géza, Donát Ferenc, Gimes Miklós, Szilágyi József 1955. decemberében titkos államellenes szervezkedést hoztak létre abból a célból, hogy erőszakos úton megragadják a hatalmat és megdöntsék a Magyar Népköztársaságot. A bűnügy tárgyalása során megállapítást nyert, hogy Nagy Imrének és bűntársainak vezető szerepük volt az 1956. októberi ellenforradalmi felkelés előkészítésében és kirobbantásában. Tildy Zoltán és Maléter Pál 1956. októberében megismerték Nagy Imre és társai ellenséges célkitűzéseit, azokkal egyetértettek és cselekvően bekapcsolódtak az ellenforradalmi felkelésbe. Az összeesküvő csoport tagjai a hazai reakciós erők élén és külföldi imperialistákkal szövetségben a Magyar Népköztársaság megdöntésére irányuló pucskísérletet hajtottak végre. A bíróság megállapította, hogy Nagy Imre a hatalom erőszakos megszerzése érdekében legbensőbb híveiből már 1955 végén szűk, illegális csoportot hozott létre. Az illegális csoport törvénytelen eszközökkel és a törvényes lehetőségek kihasználásával végezte ellenséges tevékenységét. A népi hatalom megdöntésére irányuló célkitűzéseik végrehajtása érdekében mozgósították és tevékenységükbe bevonták a népi demokratikus államrend minden rendű és rangú ellenségét. Ugyanakkor valódi céljaikat elleplezve, demagóg és hazug módon szocialista jelszavakat hangoztatva átmenetileg megtévesztették, és államellenes céljaikra felhasználtak jóhiszemű embereket is. Az összeesküvő csoport elsősorban a csoport vezetője, maga Nagy Imre részletesen kidolgozta a népi demokrácia ellenes mozgalom politikai platformját, közvetlen feladatait, módszereit és távolabbi célkitűzéseit. A vád képviselője a bíróság elé tárta ezeket a nagyrészt Nagy Imre által saját kezüleg írt titkos okmányokat. Nagy Imre az 1955. decemberében kidolgozott Erkölcs és etika című dokumentumban a népi demokratikus államrendet elfajult, bonapartista hatalomnak nevezte, és annak erőszakos megdöntésére hívott fel. Egy másik, 1956. januárjában írt Néhány időszerű kérdés című dokumentumban a népi demokráciával szemben álló erőkkel való szövetséget tűzte ki feladatául. A munkásosztály hatalmát feladva a több néppártrendszer visszaállítását tűzte ki célul. Az ugyancsak 1956. januárjában kelt a Nemzetközi Kapcsolatok 5 alapelve című írásában a Kalandor csoport egyik céljaként a tömbpolitika felszámolása ürügyén az Ország Védelmi Szövetségének a Varsói Szerződésnek megsemmisítését, az országnak az imperialisták kezére játszását jelölte meg. A bíróság a bizonyítékok és vallomások alapján megállapította, hogy Nagy Imre ezeket az írásokat sokszorosítatta, és közvetlen bűntársai, valamint számukra megbízható elemek körében titkosan terjesztette. A tárgyalás folyamán bizonyítást nyert, hogy Nagy Imre és társai által létrehozott illegális szervezet tervszerű aknamunkát fejtett ki a munkásparaszt hatalom aláásása, a népi demokrácia törvényes rendjének felbomlasztása, majd pedig a hatalom erőszakos megragadása érdekében.
Illegális tevékenységükbe bevonták Táncos Gábort és a később nyugatra szökött Nagy Balást, és rajtuk keresztül a Petőfi Kört az ellenséges elemek gyülekező helyévé, a párt és állam elleni támadások fórumává tették. Viták rendezése ürügyén ők maguk szervezték a Petőfi Kör népi demokrácia ellenes megmozdulásait. Számos ellenséges felszólalást előre elkészítettek. Többek között Déri Tibornak az úgynevezett sajtóvitában elhangzott felszólalását, amely az ifjúságot ellenforradalmi fellépésekre buzdította, Losonczy Géza, Haraszti Sándor és Déri együtt készítették elő. Módszereikhez tartozott az is, hogy a Népköztársasággal szemben álló Déri Tiboron, Háj Gyulán, Acél Tamáson és hozzájuk hasonló elemeken keresztül uszító írásokat jelentettek meg a sajtóban. Ezekben a cikkekben a szocializmus építése során előfordult egyes hibákat mértéktelenül felnagyították, és a rendszert gátlás nélkül rágalmazták. Mindezzel az volt a céljuk, hogy aláássák a hatalmat, lejárassák az állam tekintélyét, mozgásba hozzák a népi demokráciával szemben álló ellenséges elemeket, és ennek talaján erőszakos úton megszerezzék a hatalmat. Losonczy Géza 1956. szeptemberében nyilvánosan is kijelentette Mós Ólon Budapesten tartózkodó izraeli újságírónak: ha rákerül a sor, mi erőszakkal szembeszállunk a kormánnyal. 1956. október 20-án Szilágyi József egy általa szervezett illegális összejövetelen bejelentette, Nagy Imre és társai felkészültek a hatalom megragadására. Az ismert októberi 23. tüntetést Nagy Imre és csoportja kezdeményezte, felhasználva a Petőfi Körben és az egyetemeken kiépített kapcsolatait. Szilágyi József például október 22-én éjszaka a Műegyetemben tartott gyűlésen Nagy Imre megbízásából személyesen hívott fel a tüntetésre. Az október 23. tüntetést Táncos Gáboron és társain keresztül a Nagy Imre csoport irányította. Ebben az időszakban az összeesküvő csoport csaknem naponta, némelyik napon pedig többször is titkos megbeszélést tartott. 1956. október 19-én, 20-án, 22-én Nagy Imre kezdeményezésére Losonczy Géza, Donát Ferenc, Gimes Miklós a szervezkedés más tagjainak bevonásával megkezdte létesítendő kormányuk programjának kidolgozását. Az 1956. október 23-án délelőtt Losonczy Géza lakásán tartott titkos megbeszélésen, amelyen Nagy Imre vezetésével részt vett Gimes Miklós, Vásárhelyi Miklós, Jánosi Ferenc és Haraszti Sándor, kormánylistát állítottak össze, amelyet a törvényes magyar kormány erőszakos megdöntésével akartak uralomra juttatni. A titkos kormánylistán Nagy Imre saját magát jelöltette miniszterelnöknek, a miniszteri posztokat pedig az összeesküvő csoport tagjai egymás között osztották el. A tüntetéssel egy időben annak legális fedezéke mögül kirobbantott fegyveres felkelés közvetlen irányítására a szervezkedés tagjai több külön illegális csoportot hoztak létre. Az egyik központjukat, amelynek tagjai voltak Kopácsi Sándor, Szilágyi József, Gimes Miklós, Fazekas György, Acél Tamás, a budapesti főkapitányságon szervezték. Kopácsi Sándor esküjét megszegve, főkapitányi beosztásával visszaélve, alárendeltjeit megtévesztve az illegális központ által kidolgozott feladatokat hajtatott végre. A felkelő népi demokrácia ellenes erők felfegyverzése ugyanakkor a szocializmushoz hű fegyveres erők felbomlasztása érdekében a kerületi kapitányságoknak parancsot adott arra, hogy a lázadókkal szemben ne fejtsenek ki ellenállást, ellenkezően adják át nekik a fegyvereiket és a rendőrségi épületeket. Így módon Kopácsi a rendőrség készleteiből az rendőrök részére több mint 20 000 darab lőfegyvert osztatott ki. Ezzel a csoporttal szorosan együttműködött az a másik 1956. október 24-én létrejött alközpont, amelynek Losonczy Géza, Donát Ferenc és Jánosi Ferenc voltak a tagjai. Ez a csoport többek között a hadsereg soraiban folytatott bomlasztó tevékenységet irányította, és ugyanakkor folyamatosan kiszolgáltatta a Népköztársaságot védő fegyveres erők katonai terveit a lázadóknak. Nagy Imre és bűntársai már jóval az októberi felkelés előtt titkos kapcsolatokat építettek ki, és tárgyalásokat folytattak a burzsóá restauráció képviselőivel, akikkel a hatalom erőszakos megragadása érdekében szövetséget kötöttek.
E tárgyalások során például Losonczy Géza és Haraszti Sándor már 1956. júliusában személyesen, később Erdei István közvetítésével megállapodtak Kétli Annával is a létesítendő Nagy Imre kormányból való részvételről. Nagy Imre 1955. decemberében elhatározta, hogy visszaállítja a régi úgynevezett koalíciós pártokat, és ezekkel együtt alakít kormányt. Amikor azonban az ellenforradalmi erőkre támaszkodva erőszakkal és csalással megszerezte a miniszterelnöki posztot, ennél sokkal messzebbre ment. Gátlástalanul engedélyezte és lehetővé tette, hogy az ellenforradalom néhány napja alatt alkotmányellenesen 70 különböző párt és szervezet alakuljon, köztük olyan hírhedt és békeszerveződésben is tiltott burzsóá fasiszta pártok, mint például Magyar Élet Pártja, Kereszténydemokrata Párt, Keresztény Magyar Párt, Magyar Néppárt, Nemzeti Tábor, Keresztény Front, Katolikus Néppárt és Győrben a Nyilas Keresztes Párt. A Nagy Imre-féle összeesküvő csoport hatalmának biztosítására szövetséget kötött a legszélsőségesebb reakció más csoportjaival is. Ez a csoport a törvényesen és jogosan elítélt Mindszenty József volt hercegprímást is rehabilitálta és felléptette a Népköztársaság ellen. Miután Tildy Zoltán útján egyetértésre jutottak vele, november 3-án Mindszenty a rádióban meghirdette a kapitalista restauráció programját. Ugyancsak egyetértésre jutottak Nagy Imréjék az imperialista zsoldban álló burzsóá fasiszta magyar emigrációval is. Ez bizonyítja Varga Bélának, az úgynevezett Nemzeti Bizottmány elnökének 1956. október 28-ai nyilatkozata, amelyben kijelentette: a bizottmány tagjai állandó érintkezésben vannak a magyar lázadás vezetőivel. Ezt követően Tildy Zoltán telefonon megegyezett az ellenforradalom támogatására Bécsbe érkezett Nagy Ferenccel abban, hogy az emigráció Nagy Imre kormányát támogatja. Nagy Imre miniszterelnöki működése során esküjét megszegve az ország alkotmányos irányító szerveit, az országgyűlést, az elnöki tanácsot és kormányt, mint testületet a vezetésből kikapcsolta, és törvénytelen úton saját kormányzati szervként úgynevezett kabinetet hozott létre. Ezt a kabinetet akkor már úgy állította össze, hogy bár megtévesztés céljából még helyet adott benne a szocializmushoz hű személyeknek is, abban a reakció többsége legyen. November 2-án azonban még ezt a kabinetet is átszervezte, bevonva ebbe a burzsóázia restauráció további elszánt szélsőséges képviselőit és az ellenforradalmi felkelés vezetőit. A kabinetnek akkor már Nagy Imrén, Losonczy Gézán, Tildy Zoltánon kívül tagja lett többek között Kétli Anna, B. Szabó István, Bibó István, valamint honvédelmi miniszteri minőségben Maléter Pál, a fegyveres ellenforradalmi erők parancsnoka is. Nagy Imre összeesküvő csoportja a Népköztársaság központi hatalmi szerveinek felbomlasztása, illetve félreállítása után nekilátott a helyi hatalmi szervek megsemmisítéséhez. Felszámolták a törvényes közigazgatási szerveket, a tanácsokat, a gazdasági igazgatási szerveket, és helyükbe a többségükben burzsóá fasiszta elemekből szervezett úgynevezett forradalmi bizottságokat és a munkásság megtévesztésére szánt úgynevezett munkástanácsokat állítottak. Nagy Imre és bűntársai áruló és bomlasztó tevékenységükkel végül az általuk kikényszerített tűzszüneti paranccsal megbénították a Népköztársaságot védelmező fegyveres erőket. Ugyanekkor szervezték, fegyverrel ellátták, végül törvényesítették a lázadó ellenforradalmi erőket. Az úgynevezett nemzetőrségbe tömörítették a háborús és népellenes bűnösöket, a börtönökből kiszabadult fegyenceket és a népi demokrácia minden rendű és rangú ellenségét. Ezek után Budapesten és szerte az országban megindult a fehér terror. A terrorista különítmények az eddig felderített adatok szerint Nagy Imre és társai rövid néhány napos uralma alatt 234 védtelen állampolgárt gyilkoltak meg. Ugyanezekben a napokban 3000 haladó, a népi demokratikus rendszerhez hű embert börtönöztek be, akiknek kivégzését a közeli napokra tervezték. Ezen kívül november 4-éig több mint 10 000 személyről állítottak össze halállistát, előkészítve lemészárlásukat.
Nagy Imre és bűntársai azzal párhuzamosan, hogy maguk köré tömörítették az ország reakciós, ellenforradalmi erőit, széleskörű kapcsolatot és együttműködést létesítettek az imperialisták különböző köreivel, szerveivel és képviselőivel. Az összeesküvő csoport egyik tagja, Kardos László, kapcsolatban állott Cowley-val, a budapesti angol követség volt beosztottjával, akinek közvetítésével csempészték nyugatra Nagy Imre államellenes politikai írásait. Maléter pár útján kapcsolatban állott a Cowley angol katonai attaséval, aki közvetlenül is részt vett a felkelés katonai irányításában. Losonczy Géza útján felvették a kapcsolatot és együttműködést létesítettek Löwenstein herceggel, a nyugatnémet imperialisták hazánkba küldött képviselőivel. A megbeszélések alapján Löwenstein herceg a Kossuth Rádióban elmondott beszédében biztosította az ellenforradalmi felkelőket a nyugatnémet nagytőke támogatásáról. Ugyanakkor bizonyos imperialista körök élükön az amerikai imperialistákkal egész propaganda apparátusokat és hírszerző szolgálatukat már évek óta az általuk nemzeti kommunizmusnak nevezett ellenforradalmi irányzat magyarországi képviselőinek, a Nagy Imre csoportnak támogatására állították be. A Strasbourgi Egyetem elnevezésű amerikai hírszerző szerv már 1956. szeptemberében kidolgozta az ellenforradalmi felkelés programját, amelyet az országon belül illegálisan terjesztettek. Az ellenforradalom idején vöröskeresztes adományok közé csempészve jelentős mennyiségű fegyvert küldtek az országba. Ezzel párhuzamosan az imperialista sajtó és rádió népszerűsítő kampányba kezdett Nagy Imre személye mellett. Hangoztatták, hogy nyugati hatalmak számára kedvezőbb, ha Magyarországnak a szocialista táborból való kiszakadását egy kommunista névvel ellátott csoport hajtja végre. A hírhedt Szabad Európa rádióállomás magyar nyelvű adásaiban az ismert, általa szervezett léggömb akció útján propagálta az ellenforradalmi felkelést, majd annak kirobbantása után katonai utasításokkal segítette és irányította. Az összeesküvő csoport ezeket az utasításokat végre is hajtotta. Nagy Imre és áruló csoportja céljainak megvalósításának érdekében, továbbá azért, hogy teljesen szabaddá tegye az utat az imperialista beavatkozás számára, megkísérelte az ország védelmi szövetségét a Varsói Szerződést törvénytelen módon és egyoldalúan felbontani. E kísérlet betetőzését jelentette Nagy Imre 1956. november 4-i rádiói felhívása, amelyben a forradalmi munkásparaszt kormánnyal és az általa segítségül hívott szovjet csapatokkal szemben a nyugati imperialistákat nyílt, fegyveres beavatkozásra hívta fel. Az ellenforradalmi fegyveres felkelés bukása után a Nagy Imre-féle összeesküvők egyik csoportjai ott kerestek menedéket, ahonnan korábban is támogatást élvezték. Az államcsíny résztvevői közül Király Béla, Kétly Anna, Kővágó József és mások a felelősségre vonás elől nyugatra szöktek. Mindszenty József a magyar hatóságok tudomása szerint az amerikai követségen rejtőzködött el. B. Szabó István a budapesti angol követségre próbált menekülni. A Nagy Imre csoport, mely korábban a nemzeti kommunizmus kalóz lobogójával lépett fel, a felelősségre vonás elől a budapesti jugoszláv követségre szökött. Az összeesküvők elvetemültségére jellemző, hogy ellenforradalmi tevékenységüket még akkor is változatlanul tovább folytatták, amikor a magyar nép a forradalmi munkásparaszt kormány irányításával már megkezdte a törvényes rend helyreállítását, a nép békés életének biztosítását és az ellenforradalmárok által okozott súlyos károk helyrehozatalát. Kétly Anna, Király Béla, Kővágó József és társaik nyugatról, Nagy Imre, Losonczy Géza és mások pedig a budapesti jugoszláv nagykövetség épületéből küldték utasításaikat a fegyveres ellenállás további folytatására és életet bénító sztrájkok szervezésére, a föld alatti aknamunka újjászervezésére. Nagy és Losonczy például a jugoszláv nagykövetség épületéből Gimes Miklós és más társaik útján kapcsolatot létesítettek a központi budapesti munkástanáccsal, a Szabad Európa rádióval, és még új, illegális lapot is jelentettek meg, Október 23 címen. Mindezt a később levezetett vizsgálat és a most lefolytatott bírósági tárgyalás kétségbe vonhatatlan tényekkel bizonyította be.
A bírósági eljárás peranyaga is megmutatta és bebizonyította, hogy Nagy Imre és társai korábbi revizionista, burzsóá, nacionalista politikai beállítottságúaknak megfelelően törvényszerűen jutottak el a burzsóázia legreakciósabb imperialista erőivel való szövetséghez, a munkáshatalom, a népi demokratikus rendszer, a dolgozó magyar nép és a szocialista haza elárulásához. A bírósági eljáráson a vádlottak közül Donát Ferenc, Gimes Miklós, Tildy Zoltán, Kopácsi Sándor, Jánosi Ferenc, Vásárhelyi Miklós megbánást mutatva teljes egészében elismerték bűnösségüket. Nagy Imre, Szilágyi József és Maléter Pál bűnösségüket tagadták, azonban a lefolytatott eljárás során bűntársaik és tanúk terhelő vallomásai, valamint a tárgyi bizonyítékok nyomán lelepleződtek, és bűncselekményeik tényeire vonatkozóan részleges beismerő vallomást tettek. A legfelsőbb bíróság népi bírósági tanácsa mérlegelve a bűncselekmények súlyát, a súlyosbító és enyhítő körülményeket, a lefolytatott tárgyalás alapján a vád tárgyává tett cselekményekben a vádlottakat bűnösnek mondta ki. Ezért Nagy Imrét halálra, Donát Ferencet 12 évi börtönre, Gimes Miklóst halálra, Tildy Zoltánt 6 évi börtönre, Maléter Pált halálra, Kopácsi Sándort életfogytiglani börtönre, dr. Szilágyi Józsefet halálra, Jánosi Ferencet 8 évi börtönre, Vásárhelyi Miklóst 5 évi börtönre ítélte. Az ítélet jogerős. A halálos ítéleteket végrehajtották. Felolvastuk az igazságügyi minisztérium közleményét a Nagy Imre és társai ellen lefolytatott büntető eljárásról.